Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! Egyrészt örömünket is kell, hogy kifejezzük a tekintetben, hogy újra foglalkozhatunk a devizahitel károsultak kérdésével. Talán praktikusabb lett volna másfél évvel ezelőtt elkezdeni az érdemi munkát e tekintetben, hiszen látható, hogy amikor rögtön parlamentbe kerülésünk után elkezdtük hangoztatni ezt a problémát interpellációk, azonnali kérdések formájában, jobbára az értetlenség volt a válasz, mintha se tudták volna, hogy miről van szó. Szerencsére most már eljutottunk oda. Egyébként kellett ez a Jobbik kiterjedt aláírásgyűjtő kampánya, egy alulról jövő társadalmi felháborodás felerősítése, hogy végre foglalkozhatunk valódi kérdésekkel. Én a tekintetben is visszaigazolva érzem magunkat egy kicsit, hogy talán ez a végtörlesztés annyira nem sikerült jól, mint ahogy azt önök tervezték, és ezért van most szükség az árfolyamgát 2.0-as verziójának a kiterjesztésére. Mondhatom ezt azért, mert bár a végtörlesztésre a végleges adatok még majd csak a hónap végén kerülnek bárkinek is a kezébe, azért az látható, hogy az összes hiteles tekintetében mintegy 18-19% tudta ezt igénybe venni, jobbára a szerencsésebbek, tehetősebbek, azok, akiknek volt a kredencben vagy a párna alatt 20-30 millió forintjuk, vagy azok, akik óriási áldozatvállalással a család többi részétől összekoldulva, összeszedve ezt a pénzt ki tudtak szabadulni a csapdából, de ez nem egy elvárható magatartás egy átlagos magyar polgártól, aki átlagos hazai fizetésből kell, hogy megéljen. Ez önmagában nem kis kihívás és küldetés. Erre rátenni a végtörlesztés kényszerét, hát enyhén szólva durva, ahhoz képest, hogy a bankokat igazából senki nem számoltatta el azon kártételeikért, amelyeket tanúsítottak ezen folyamatábrában. Az pedig látható, hogy ami bizottsági szinten is elhangzott, miszerint a végtörlesztéssel milyen sok magyar család szabadult, és hogy ez majd felpörgeti a belső fogyasztást, és majd ezek a családok végre elkezdenek valódi, kiterjedt önépítő életet élni, ez áltatás. Egyrészt a tekintetben áltatás, hogy a szabadult végtörlesztőknek több mint a negyede, mint egy 26% a forint hitelre váltotta a devizahitelét. Lehet, hogy itt kicsit könnyebb a teher, de attól még ott a teher. Tehát nem fogyasztani fog, nem a magyar kis- és középvállalkozók termékeit fogja felvásárolni, hanem továbbra is törleszteni fog. Aki pedig családon belül kért kölcsön, vagy a rokonoktól kért kölcsön, az a rokonok irányába kell, hogy törleszten. Tehát ettől a belső gazdaság felélénkülése önmagában nem várható, elég gyermeteg elgondolás volt ez, de fontosnak tartottam egy-két mondatban ezt leleplezni és reagálni rá, hiszen ha ilyen mögöttes mozgatórugók irányítják a kormányt a hasonló előterjesztések asztalra tétele közben, akkor bizony nagy a baj. Azt is elmondtuk, hogy viszont minden olyan előterjesztést támogatni fogunk, ami legalább 3-4 hiteles adóst támogat, ez is ezek közé tartozik. Nyilvánvaló, hogyha bárkit sikerül kiszabadítani a csapdából, vagy csak levegőhöz juttatni, ezt önmagában elfogadható eredményként kell konstatálnunk, csak hogy lehetne jobban. Az árfolyamgát második verziója biztos, hogy jobb lesz egyébként, mint az első, ami érdeklődés hiányában lényegében majd, hogy nem elmaradt. Pár ezer embert érdekelt, rajtuk sem tudott érdemben segíteni, tehát látható, hogy új konstrukciót kellett kitalálniuk, nagyon helyes, hogy belátták a hibájukat, és megtették. Itt van előttünk az új konstrukció. Azáltal, hogy 3-ról 5 évre tolják ki a gyűjtőszámlán halmozódó elkülönített tartozást, ami aztán majd 5 év után szakad az adós nyakába. Elképzelhető, hogy nem a teljes kamatokkal terhelt összeggel, de a tőketartozás biztosan a nyakába szakad. Önmagában azt értük el, hogy levegőhöz juttattunk embereket. Nagyon fontos dolog. Azt is végig kell ugyanakkor gondolni, hogy mi lesz utána. Nem nehéz kiszámolni, hogy az 5 év alatt halmozódó tőketartozás és kedvezményes kamattal ellátott tőketartozás nagyjából ugyanakkor a terhet fog jelenteni 5 év elteltével, mint amekkorát jelentett volna 3 év alatt a nagyon súlyos kamatokkal terhelt, szinte már-már piaci konstrukció. Tehát az 5 év után ugyanakkor a teher szakadhat az adós nyakába, mint szakadt volna 3 év után, arányaiban mindenképpen, és el kell gondolkodni azon, hogy aki nem tudta sajnálatos módon a hitelét tisztességesen törleszteni, rajta kívülálló okokból jobbára, ezt tegyük hozzá, az mitől fog tudni 5 év után egy rá visszaszálló tőke összeget újfent törleszteni már új feltételek mellett. Erre azt a választ kaptuk, pontosabban felvetés bizottsági szinten, hogy hát nagyon remélik, hogy a Fidesz csodálatos gazdaságpolitikája 5 év alatt akkora fellendülést hoz majd Magyarországon, hogy mindenki fizetőképes lesz, több lesz az emberek zsebében, és egyáltalán újra lehetségessé válik a hitelek törlesztése. De nem tudom, hogy ezt mire alapozták, az egykulcsos adó idézőjeles siker történetére, vagy pedig arra, hogy minél több multit és összeszerelő üzemet sikerül az országba csábítani, és az ezek itteni
tevékenységétől várnak minimális GDP-ben mért növekedést, aminek egyébként semmi köze nincsen a magyar gazdasághoz. Ezek a várakozások alaptalanok, kérem szépen. A magyar gazdaság tekintetében a fellendülésnek az alapjai hiányoznak, pontosan azért, mert nincsen magyar kézben lévő sikeres gazdasági ágazat, nincsen. Mindenhol a külföldiektől leszedett morzsákból él Magyarország. Gondoljunk csak az autógyártásra, a gépgyártásra, az itt lévő multik tevékenységére, akik adózatlanul vésznek ki 1000 milliárdokat. Nincsen sikeres magyar kézben lévő gazdasági ágazat. A munkahelyteremtés tekintetében önök szintén kudarcot vallottak. Én elismerem, hogy ennek vannak olyan faktorai, amelyek önökön kívül állnak. Tehát vannak kívülálló világgazdasági okok is. És vannak belső piaci gazdaságpolitikai okok. Emellett az adórendszer teljes kudarcát már említettem, tehát amit egy kulcsos adózás címén csináltak, ez mindenki számára nyilvánvaló, aki a fizetési papírját az év első hónapjaiban átvette, és adott esetben azt látta, hogy kevesebb a rajta szereplő összeg, mint korábban, vagy mint indokolt lenne. Tehát elmondható az, hogy egy teljesen elhibázott gazdaságpolitikától várjuk a csodát, mi nem várjuk pontosabban, de ettől önmagában még nem fognak a devizahitelesek megmenekülni. Adódik a kérdés, hogy mi történik azokkal, akiken senki nem segít. Nem volt pénzük végtörleszteni, a nemzeti eszközkezelőből is kiesnek, amit ugye a legrászorultabbak számára találtak ki elvileg, csak hogy van egy-két kikötés az eszközkezelő konstrukcióban. Egyrészt legyen a károsult, rászorult. Itt a rászorultságot egy olyan sávban állapították meg, hogyha az egyik szülőnek már normálisan fizető, normális munkahelye van, akkor már túl jól keres ahhoz, hogy az eszközkezelő segíthessen rajta. És továbbá a banknak is engedélyeznie kell az ügyletet. Tehát milyen dolog az, hogy annak az engedélyére várnak az ügylet során, akinek tisztelet a kivételnek, de köszönhető a probléma elharapózása, és aki nyakló nélkül garázdálkodhatott a magyar piacon. Tehát elmondhatjuk azt, hogy van egy nagyon komoly társadalmi réteg, akinek senki nem segít. Van egy számadat is ehhez. Az önök kilakoltatási kvótája erre az évre mintegy 12 ezer kilakoltatást tesz lehetővé, 12 ezer család otthona kerülhet veszélybe. Még a nemzeti eszközkezelő konstrukciója feltőkésítve is csak maximum 8-9 ezer lakás megmentésére, ingatlan megmentésére alkalmas. Adódik a kérdés, hogy a köztes 3-4 ezer családdal, ingatlanjukkal és egyáltalán a jövőjükkel mi lesz? Ki és mikor fog erre válaszolni azon ígéretük után, hogy senkit nem hagynak az út szélén? Látható az is, hogy a leszakadók számára nem sikerült egyenlőre megoldási csomagot kitalálniuk. A tehetősebbek számára igen, és én nagyon örülök annak, hogyha a szerencsésebb, jobb sorsú, jobb módú emberek közül sokan szabadulhattak a hitelcsapdából. Ez önmagában Magyarország számára jó, az érintett családok számára is jó. De mi lesz azokkal, akiknek nincs eszközkezelő, akik nem tudnak árfolyamgátat igénybe venni, akik nyilván értelemszerűen végtörleszteni sem tudtak, hiszen ez volt a konstrukciók csúcsa, ehhez kellett a leginkább tehetősebbnek lenni. Látható az, hogy itt százezrekről van szó, akiken igazából senki nem segít, önök sem segítenek. Ők azok, akik a kilakoltatási kvóta hatálya alá tartozva remegve várhatják a kilakoltatási moratóriumnak a lejártát, a melegebb időket, azt, amikor valóban elkezdik foganatosítani azokat a kilakoltatásokat, amelyekre önök felhatalmazást adtak. Egy kvóta alapján, mert így egyeztek meg a bankokkal. Tehát addig teljes körű és széles körű megoldásról nem lehet beszélni, amíg ezen leszakadó százezrek számára nincsen megoldás, mert nincsen megoldás. Amiről mi itt most vitatkozunk, az egy viszonylag szűkebb réteg számára elérhető átmeneti könnyítés, egy levegővétel, de semmiképpen sem a hosszú távú és végleges megoldás a problémára. A Jobbik hosszú távon csak azt tudja elfogadni, hogy teljes körű és minden magyar embert, minden magyar családot megmentő megoldások legyenek a kezünkben. Köszönöm a figyelmet. Az államtitkár úr rosszul adta vissza a szavaimat, ezt szeretném korrigálni. Amikor a Fidesz megoldási csomagjának egyes elemeit, nem azt mondom, hogy kritizáljuk, hanem jobbító elképzelésekkel próbáljuk ellátni, akkor azt fejtettem ki, hogy ezen megoldási szeletek értelemszerűen mindig egy-egy szűkebb csoportot tudnak górcső alá venni, hiszen átfogó megoldás nincs, ezt tudjuk. A problémám az, hogy amikor egy-egy ilyen szűk csoportot célba vesznek, most egy kicsit tágabbat, most nem annyira szűket, mint a végtörlesztés esetében, de akkor is kimaradnak olyanok, akik számára semmiféle megoldás nincs. Én ezt hangsúlyoztam. Most kikre gondolok? Arra teljesen deprimált, a középosztályból sajnálatos módon lecsúszó, és vagy már lecsúszott rétegre, melynek tartozása 90 napon felüli, munkája már nincsen, tehát egy csökkentett törlesztő részlettel sem tudna elbánni, lakhatásában veszélyeztetett, és a nemzeti eszközkezelő sem segít rajta, azért, mert valamelyik feltételnek nem felel meg. Tehát látható egy ilyen viszonylag széles réteg, amelyet ugye az eszközkezelőn túl a kormány sem tud
nem is tudom, hogy akar, biztos, hogy akar, de nem tud jelen pillanatban megsegíteni, nem is segíti meg. Ezen réteg számára jelen pillanatban nem kínálnak gyógyírt. Látható egy különbség a kilakoltatási moratórium által utcára küldött, és mondjuk az eszközkezelő által megsegített családok számában is. Ez a különbség, ez több ezer magyar családot jelent, egy felelős kormányzat valamilyen megoldást a számukra is kidolgoz, én csak ezt kértem számon, legyen a számukra is kiút, menekülő út. Amikor pedig arról van szó, hogy a lakosságot, a hitelfelvevőket is felelőssé akarják tenni bizonyos fokig, akkor azt kell, hogy mondjam erre, aki pénzügyi szakértőként vett fel devizahitelt, az sem számolhatott azzal, hogy a korábbi, tehát a hitelezés elkezdéséhez képest 25 évre visszamenőleg fele annyit nem mozgott a svájci frank árfolyama, mint azóta. Tehát látható, hogy voltak olyan külső és voltak olyan belső gazdasági tényezők is, amelyekre a pénzügyi szakértők sem lehettek felkészülve. Akkor számon kérjük ugyanezeket a hiteleseken. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, meg államtitkár úrra reflexálva kell, hogy kifejtsem azt, ami a magyar gazdaság jelen állapotáról kifejthető, akár számszerű adatok alapján is. Való igaz, hogy a GDP tekintetében volt egy olyasfajta növekmény, amire önök se számítottak, és a nemzetközi elemzők sem, ez egy negyedéves növekmény. Tisztázni kell, hogy ez a mutatószám, a GDP egyáltalán nem a hazai gazdaság termelő képességét, kapacitását fejti ki. Mondok egy nagyon durva példát, hogyha a temetkezési vállalkozók forgalma növekszik, azért mert többen pusztulunk el, ez negyedéves szinten növelheti a GDP-t. Tehát egy nem megfelelő mutatóról van szó, egyébként tartalmazza a nálunk működő multik, adókedvezményekkel, egyebekkel ide csábított multik és adózatlanul pénzt kivívő multik tevékenységét is. Tehát ha Győr környékén az autógyáraknak jobban megy, lehet, hogy a GDP egy kicsit emelkedik, de Magyarország átlagos polgárai zsebébe ettől nem feltétlenül kerül több. Vannak olyan szélsőséges esetek, amikor igen, de általában kijelenthető, hogy nem. Magyarországon olyan strukturális változtatásokra lenne szükség, amelyek az alapfeltételeit legalább produkálhatják annak, hogy gazdasági kilábalás felé induljunk el. Ez a multik közterviselésbe való bevonásán alapulhatna, az államadóság újratárgyalása, amely lassan már kezelhetetlen törlesztő mértékeket ölt éves szinten, és elvonja az erőforrásokat attól, hogy gazdasági vitalizációs programokat indítsunk be. Az ágazati adók áthárításának megakadályozása is afelé mutatott volna, hogy valóban egyensúlyt érjünk el a büdzsé tekintetében. Végül, mint ahogy már említettem, saját magyar tulajdonú ágazatok közül legalább a mezőgazdaság és a feldolgozóipar Magyarországnak kéne, hogy profitáljon. Arról nem is beszélve, hogy a devizahitelezés ős bűne az volt, hogy nem működött normális otthonteremtési rendszer Magyarországon, vagy ha igen, azt leépítették. Tehát most is egy osztrák bérlakásépítési rendszer mintájára kiépített, normális magyar vállalkozókat igénybe vevő programot lehetne elindítani, hasonlót, mint az önök által beterjesztett szocpol, de nem csak pár ezer, hanem pár tízezer vagy százezer ember számára ez lenne a kiút, ezek vezetnének a kiút felé, addig csak tologatjuk magunk előtt a lavinát. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! Nem az az eredendő probléma, hogy támogatjuk-e vagy sem az előttünk fekvő javaslatot. Nyilvánvalóan támogatni fogunk bármit, ami három vagy négy hitelesen segít, nem ez a vita. A probléma ott kezdődik, hogy a hitelkárosultak ügyének rendezése ezzel még nemhogy nem ér véget, de épp hogy csak elkezdődik. Tehát látható, hogy egy olyan görgeteget görgetünk magunk előtt, amiből lavina lehet a következő 20 éven belül bármikor, hogyha nem táncolunk ki belőle egyszer végre. És azt is látnunk kell, hogy a jelenlegi előterjesztésnek is vannak olyan hibái, amelyek nem feltétlenül a rossz szándékból erednek, de mindenképpen korrigálandók és korrigálhatók. Ezt viszont most ebben a szakaszban lehet megtenni. Például a kokáért az árfolyamgát 2.0-as verziója a közszolgák számára egyébként úgy érzem, hogy indokolt kedvezményeket nyújt. Tehát én ezt valóban indokoltnak érzem, hogy ezt a kört, főleg a korábbi hitegetések és nem teljesült ígéretek miatt részesítsük kedvezményekben, legalább egy nulla állapotot érjünk el a tekintetben. Ugyanakkor az a tény, hogy amikor arra kérdeztünk rá, hogy mi lesz a nem közszolgákkal, tehát például a vállalkozói szférában dolgozókkal vagy egyszerű alkalmazottakkal, és erre a kormányzat képviselője bizottsági szinten azt mondta nekünk, hogy hát itt bíznak abban, hogy majd egyedi megegyezéseket tud kötni a munkavállaló hitelkárosult a munkáltatókkal, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy hát ezen gyermeteg logika mentén, ezen társadalmi csoport vagy kör nem menthető meg, hiszen a mai magyar munkaerőpiaci helyzet ismeretében azt mondhatjuk, hogy örülhet az, aki nem veszíti el az állását. Nem életszerű az, hogy egyenrangú félként odaül a tárgyalóasztalhoz és megegyezik a munkáltatójával, vagy adott esetben egy multival arról, hogy majd segítse az ő hiteltörlesztését bármilyen úton módon. Nem nagyon ismerünk ilyen gyakorlati példákat a való életből. Ez tipikusan annak az esete, hogy hát itt a valódi húsvér, igaz
igazi károsultakkal kellene talán egy kicsit többet beszélni, konzultálni, hogy milyen helyzetekkel szembesülnek ők a való életben, és nem irodákból kellene kitalálni a megoldásokat, hanem a való élet alapján. Hogy mekkora problémáról van szó, azt jelzi az is, hogy a devizaállomány mintegy 19 milliárd eurónyi volt a végtörlesztés megkezdése előtt, ezt sikerült azért csökkenteni valamelyest. Még egyszer mondom, nem jelenthető ki az, hogy a csapdából végleg szabadultak azok, akik végtörleszteni tudtak. Egyrészt azért, mert több mint negyedük forint hitelbe kényszerült, a nagy többség pedig a családtól szedte össze nagy nehezen a befizetendő forrás, de ezeket nyilván törlesztenie kell az unokatestvérnek, a sógornak, a komának, ahogy elhangzott. Tehát ezek az emberek egyelőre még nem tudják a belső piacon fogyasztásra költeni az így felszabadult összegeket, nem tudják a magyar kis- és középvállalkozók terményeit megvásárolni, nem tudnak nagyon vállalkozásokba kezdeni, hiszen minden forrásuk le van kötve, hogy az adós rabszolgaságból, miután hivatalosan szabadultak, valójában is szabaduljanak azáltal, hogy az oda csoportosított forrásokat visszaadják azoknak, akiktől kapták őket. Az is látható, hogy meg kell neveznünk sokszor, nagyon sokszor, hogy ki engedte ki a szellemet a palackból. Hogy jutottunk el ide? A mai nap folyamán már említettem, hogy az egyik ős bűn az az volt, hogy a otthonteremtés, a lakásépítések támogatottságának a rendszere nem volt meg, aztán amikor megvolt, leépítették. Nem szabadott volna, a maga idejében sem szabadott volna, ki kellett volna terjeszteni. Ugyanúgy, hogy most a szocpolt sem csak pár ezer család számára kéne elérhetővé tenni, hanem nyilvánvaló az anyagi lehetőségek függvényében, de egy gazdaság élénkítő vitalizáló program keretében csak magyar vállalkozókat bevon, vagy akár 100 000 embert érintő programot is lehetne csinálni, amely megtérül. De látható, hogy volt itt egy másik ősbűn, ez pedig egy 2001-es kormányhatározat volt, mely lehetővé tette az egyoldalú szerződés módosításokat. 2001-ről beszélünk, 2001-et írunk. Látható, hogy azóta ezt részben már kivezették, hogy a tavaly novemberi kormányzati határozat is afelé mutat, hogy az egyoldalú szerződés módosítások lehetőségét csökkentsük. A probléma az, hogy ez január 1-jel nem lépett életbe, mert a bankszövetség rábírta a kormányzatot arra, hogy csak áprilistól léptesse életbe azon lehetőséget, amikor már csak egy rögzített sáv mentén tudja majd a bank módosítani a feltételeket. Nagyon jó egyébként, hogy így lesz, de ez sem teljes körű megoldás még, és hát közben sajnos eltelt több mint 10 év, amíg a bankok egy oldalon játszhattak, garázdálkodhattak, tisztelet a kivételnek. Szükség van tisztességes bankokra, csak nagyon keveset ismerünk. Hiszen az a problémánk, még ha forintosítanánk is, az megoldás lenne. De azt el kell, hogy mondjuk, hogy azon rögzített árfolyam mellett, a 180 forintos árfolyamról beszélek, és elmondható az, hogy a hitelesek több mint 94%-a ennél kedvezőbb árfolyamon vette föl a hitelét. Tehát a kettő közötti árfolyam veszteség, ami a hitelest érte, az a bank számára árfolyam nyereség, és ezt soha senki nem kérte tőle vissza. Tehát a lopott vagyon egy része ott van továbbra is a bankrendszer, a bizalmunk a visszaélő tagjainál. És konzerválják ezt az állapotot. Tehát erre mondom azt, hogy tarthatatlan, és ezért mondom azt, hogy az egyetlen egy megoldás, ami visszaadja a hiteleseknek az összes tőlük indokolatlanul elvont vagyont, és visszaveszi a bankoktól az összes arcot, ez a hitelek felvételkori árfolyamon történő forintosítása. Amivel kapcsolatban másfél évig azt mondták nekünk kormánypárti képviselők, ez marhaság, végig se gondoljuk. Ugyanúgy, mint ahogy miniszterelnök úr is mondta, hogy hát föl se vessük az államadósság újratárgyalását, mert majd bedől a forint árfolyam. Ehhez képest mi a helyzet? Mára látszik, hogy államadósság újratárgyalása nélkül a magyar gazdaság szinte menthetetlen. Másrészt az is látszik, amiről itt és most beszélünk, hogy a forintosítás sem az ördögtől való, ez két dologgal hagytámasztam alá. Végül is az, amiről most beszélünk, az árfolyamgát és további kedvezmények részleges forintosítást jelentenek, tehát a Jobbik szavai igaz, hogy egy éves fáziskéséssel, de meghallgatásra találtak. Másrészt pedig az Alkotmányügyi Bizottság egyik albizottságának eredeti jelentés tervezetében, egy kormánypárti többségű szervezetről beszélünk, már szerepelt az az ajánlás a kormány számára, hogy vizsgálja meg a hitelek felvételkor árfolyamon történő forintosításának a lehetőségét. Az, hogy ezután kikerül vagy nem kerül ki a végleges verzióból, teljesen mindegy a tekintetben, hogy ez a kormányzati többségű bizottság már belátta a hibát, és már látja, hogy a Jobbik által hangoztatott aggály igenis alapos volt, és igenis abba az irányba kell elindulni. Hogy ezt a kormányzat majd megfogadja vagy sem, ez a saját felelőssége, saját lelkiismeretének a kérdése. De az is látható, hogy ezen jelentéstervezet még két tekintetben beismerte azt, hogy a Jobbiknak igaza volt,
És ez nem azért van, mert mi vagyunk a kiválasztottak, hanem ez azért van, mert mi az emberek között járunk, és a valódi problémákra reflektálunk. Sok esetben pedig elmondható az, hogy nem is a rózsadombról próbálunk megoldásokat találni a magyar ugar problémáira, hiszen onnan a kilátás egészen más. Mi viszont maradtunk ott, ahonnan jöttünk. Ezen jelentéstervezetben szerepelt az általunk régóta hangoztatott magáncsőd intézményének a bevezetése is, hiszen teljesen jogos, hogyha cégeknek, gazdasági társaságoknak járhat csődvédelem, akkor járhasson a magyar családoknak is, hiszen a családokért működik a gazdaság, értük működnek a cégek, nem azért létezünk, hogy hatékony gazdaságot építsünk. Végül pedig az általam nagyon sokszor elmondott és nagyon fontosnak tartott kitétel az, amit szintén ez a jelentéstervezet tartalmaz, hogy a pénzügyi alapfokú ismereteket már az elemi oktatási rendszerbe vigyük be, már gyerekkorban sajátítassuk el mindenkivel azt, amiből következően majd felnőtt korában kiderülhet, hogy milyen hitelre lehet rábeszélni, és milyenre nem. Tehát egy olyasfajta pénzügyi tudatosságot már a fiatalokba vigyünk bele, hogy aztán adott esetben ne hagyják magukat rábeszélni olyan hitelformákra, amikről bár előre nem mindig látszik, hogy életveszélyes, de a jó esély erre megvan. A devizahitelezésre ez tökéletesen igaz volt, ezért a Jobbik abszolút támogatja, hogy az oktatási rendszerbe kerüljön be a hasonló konstrukciók átláthatóvá tétele. Sajnálatos módon le kell lepleznünk további gyermetek kormányzati ábrándokat, melyek bizottsági szinten elhangzottak. Ilyen volt az, hogy például a teljes mértékben deprimált, lecsúszott, lassan már teljesen fizetőképtelen adósok számára, akik ugye 90 napon túli elmaradással rendelkeznek, a kormányzat forintosítana, és elengedné a tartozás egy bizonyos százalékát. Ez nagyon határozott és jó lépés. A Jobbik ezt javasolta, önök azt mondták rá régebben, hogy marhaság, aztán megcsinálták. Nagyon örülünk neki, ezzel megint csak sikerült tematizálni a közvéleményt és megmenteni pár embert, ez egy kiváló dolog. Csak hogy a kormányzat képviselője bizottságban egy olyan reményét fogalmazta meg, hogy ezáltal, ha majd 40%-kal szerinte csökkennek a törlesztő részletek, akkor ezek az emberek újra azonnal magától a középosztályba találják magukat, újra fizetőképesek lesznek, újabb hiteleket vehetnek fel, és végül is felpörgethetik a belső piacot. Nem életszerű. Olyan emberekről beszélünk, akik utóbbi 10 évét, vagy akár az egész életét, ha már elvesztették az otthonukat, hazavágta a magyarországi bankrendszer bizalmunk a visszaélő része. A kormányzatok folyamatosan asszisztáltak ehhez, a gazdasági versenyhivatal, a PSIF 2006-2007 felé már igenis verte a palánkot, hogy itt nagyon nagy baj lesz, itt törvénykezési szinten kéne rendet tenni a devizahitelezés ügyében, senki nem reagált rá. A kormányzat csendben volt, tette tovább a dolgát, hát 2006-ban Gyurcsányék inkább a szemkilövetéssel voltak elfoglalva, mint a devizahitelesek helyzetének a rendezésével. De az akkori ellenzék módosító indítványainak hol van a sokasága? Tehát hol van az a szándék, ami papíron látható, a nyomon követhetően, visszakereshetően bizonyítja azt, hogy önök már ekkor meg akarták oldani ezt a problémát, pedig látható volt. A PSZ-ÁF, a GVH is bizonyította, és látható volt az, hogy korábban el lehetett volna kezdeni a tűzoltást, de sajnos megvártuk, amíg az egész erdő lángol. És a problémánk ezzel az, hogy most így utólag igen, meg kell menteni minden hitelest. Csak az a baj, hogy sokkal többbe kerül, sokkal nagyobb tehervállalást követelez az egész országtól, mint ha önök mondjuk másfél évvel ezelőtt kezdték volna el, ahogy képviselőtársam kiválóan elmondta, mintegy 600 milliárd forinttal került többbe most a helyzet rendezése, mint ha önök már a kormányváltás másnapján elkezdték volna ezt, ez pedig főleg a kedvezőtlen árfolyam mozgásokból adódik, és a felelőtlen kormányzati gazdaságpolitikából, amelynek belátásának itt lenne végre az ideje, például a kokáért az egykulcsos adórendszer felülvizsgálatáé, ami egyébként a valóságban sokszor kétkulcsos volt az utóbbi időben, tehát van egy kormányzati kommunikációszféra, és van a valóság. Ez a kettő néha nagyon-nagyon távol van egymástól, de soha nem késő ennek belátása. Végül pedig még egyszer és utoljára ki kell hangsúlyoznom, hogy van egy olyan társadalmi csoport, amely számára senki nem dolgozott ki semmiféle megoldási csomagot. Itt azokról beszélünk, akik végtörleszteni nem tudtak, mert nem szerencsés, nem gazdag, nem tehetős emberek, és a rokonságuk sem rendelkezik vagyonnal. Azokról beszélünk, akiket bár hitelekbe kényszerítettek, mégis elvesztették azóta munkahelyüket, megélhetésüket, sajnos sok esetben családjukat is, és van, aki már a lakhatását is, mégis adós rabszolgaként kell, hogy élje továbbra is az életét, pedig már az ingatlan tulajdonát régen elvitték. És a nemzeti eszközkezelő konstrukciója sem tud, vagy nem akar segíteni rajtuk.
hiszen vannak olyan kikötések és feltételek a nemzeti eszközkezelőn belül is, amelyek lehetetlenné teszik bizonyos lecsúszott társadalmi osztályok megsegítését. És tegyük hozzá, itt sok esetben tisztességesen dolgozó emberekről van szó, tehát nem csak a roncstársadalomról, és a Jobbik kiáll minden tisztességesen dolgozó, ám bár nehéz környezetbe és nehéz sorsba szorult embertársa mellett. Rehajtjuk is, segíteni kell, számukra is ki kell dolgozni megoldási csomagokat. De azt látjuk, még egyszer elmondom, amíg a kormányzat kilakoltatási kvótája idei évre 12 ezer kilakoltatást tesz lehetővé, tehát havonta 1000 ember, 1000 család, 1000 lakás, 1000 ingatlan válhat azon pénzügyi rendszer martalékává, amely folytatólagosan visszajött a bizalmunkkal. Ezzel szemben a nemzeti eszközkezelő is csak mintegy 8000-9000 ingatlan megmentésére képes a jelenlegi feltőkésítettségi szintjén. Mindenképpen van egy több ezeres rés a kettő között, mindenképpen van több ezer ember, aki utcára kerül, és senki nem segít rajta. Az egész vitában, az egész nap folyamán ezt a kérdést én háromszor feltettem, egyszer sem válaszolt rá senki. Mi lesz ezekkel az emberekkel, mi lesz az ő sorsuk, egy olyan ígéret ellenére, ami ugye elhangzott, hogy önök senkit nem hagynak az út szélén. Hát ez az út, ez egyre fagyosabb, főleg a téli hónapokban, és egyre többen vannak ott a környéken. Valóban senkit nem kellene otthagyni, de ez csak akkor megy, hogyha belátjuk azt, hogy volt egy ősbűn, hogy a lakáshitelezés leépítése mellett a 2001-es kormányhatározat, amely lehetővé tette az egyoldalú szerződés módosításukat. És van egy megoldás is, ami ugye nem csak szeleteket old meg ebből a problémából, hanem végleg megoldja, ez pedig a hitelek felvételkori árfolyamon történő forintosítása, amivel kapcsolatban a Jobbiknak kidolgozott programja, álláspontja van. Ezt már több mint egy éve megosztottuk önökkel, akkor azt mondták, hogy ez marhaság, azóta bizonyos elemeit szerencsére megvalósították, amiért egyébként tisztelet illeti a kormányzatot, hiszen belátni a saját hibáikat, aztán úgy cselekedni, ahogy eredetileg kellett volna, ez egy pozitív emberi tulajdonság, mi ezt becsüljük. Csak azt szeretnénk, hogyha teljes körűen oldanák meg ezt a problémát, mi nagyon szívesen odaadjuk hozzá a receptet, nem akarunk babérokat learatni vele, csinálják meg önök, csak végre segítsék meg a hiteleseket, ne csak a többségüket, ne csak bizonyos köröket közülük, hanem az összeset, minden nélkülöző magyar embert Magyarországon, hogy egyetlen család sem lehessen veszélyben, hiszen egyetlen úton tudjuk elhárítani a minket fenyegető reprodukciós, demográfiai, népesedési katasztrófát is, hogyha minden család érezheti Magyarországon azt, hogy legalább az alapvető létfunkciók tekintetében biztonságban lehet, és egy olyan állam, egy olyan kormányzat áll a háta mögött, amely képes bármilyen nem általa keltett slamasztikából kihúzni. Köszönöm a figyelmet.